Sziasztok, én Oliver 1848 vagyok, és most egy Minecraft kezdőnek sorozót fogok elindítani, akkor kezdjük is el. Hát... akkor szól is. És hogyha a grafika szar lesz, akkor előre bocsánat. Meg a lagér is előre bocsánat. Szóval... kb. 5 perces videók lesznek. Igen, és mivel ez az első videó, ezért próbáljátok már meg rábaraszt, ne diszlájkolni. Mert nagyon rossz lesz a grafika, de ne azt nézzétek, hogy mit fogunk el craftolni, mert én mondanék valamit, hogy ez ezt a megjelent. Na. Az első részben még az lesz, annyit fogom megcsinálni, hogy megépítem a házamat. Többet nem. Esetleg még az ágyamat is, de nem csak a házamat. Aztán utána még az ágyamat is megpróbálom csinálni egy kardot, meg egy baltát, és ennyi lesz benne a videóban. Jaj, bocsánat, a Tumani Items-ért ezt ki is kapcsolom. Jaj. Építem is kicsi, ez lesz. Jó, bocsánat, átlévítőjük voltak most. Valami igen, zöld vagy nem tudom mit csinálni, szóval előre bocsánat. Építek egy kisebb házat. Úgy. Oj, ma! Birka! Párosodnak volna. Elugráljatok! Lapos fa egyik rész, olyan másik olyan. Hát, hogy majd át fogok költözni valamelyik részbe, de egyelőre most ennyi lesz. Ez itt egy ilyen kezdőház lesz. Én most építek. Kb. Kezdőház, amikor szerintem ti építsétek, ilyen kezdőknek. És így kezdtek kapcsolóasztal, de kívül hát olyan. Pont 3, pont 1 fogat. Így kell fogadni. Kapcsolni. Nem soká vége lesz a videónak, szerintem. Tehát lesz olyan 5 perc. Kb. Szóval nem lesz olyan sok idejű a videó, csak lesz egy kis idő. Meg az én fejemben megvan pontosan mennyi idő lesz. És hát 5 perc. Kb. Egy 5 perces videókat fogok csinálni. Vagy hogyha nem, vagy többet. Hogyha rosszul számolok. Már tegnap próbáltam volna videót felvenni, csak hát rosszul sok perc, 15 perces volt sajnos, és ezért nem bírta feltölteni. Elbírta volna, csak túl sok idő volt. Nem itt lett volna a barátom, de még nincs idő most. Igen. Megyünk Debrecenbe. Nem olyan tudok menni. Nem olyan tudok.
Megyünk most Debrecenbe, és azért lesz csak 5 perc. Vagy 6 perc, nem tudom. De amúgy nem lesz olyan sokat beszélek erről. Na mindegy. Az a lényeg, és beszéljünk arról akkor, hogy például, majd mindjárt mutatom, hogy hogyan kell ajtót craftolni, csak először is velünk egy kis felmenőkedésünk. Ez az. Így. Így. És még is mutatom, hogy hogyan kell ajtót craftolni. Így, ide 3, ide. Összesen 6 darab kell. Csak mindig minden fazonokba legyen, és több mikkel le lehet rakni. És készen is van egy kezdőház. De meg is mutatunk ilyen kardot. Ide lerakunk egy butot, amit 2 jelenet. És készen van és a kard. Ide megmutatom a csákányt. 3, 2, és most nyílosgálunk. Ott csinálunk a dolgot, ez túl nagy lag volt. Csak nem tudom miért lagol. Valamiért lagol nagyon. Sublime, mindenki. Egy like, toljátok a videót. Ha tetszett, like. Ha nem, akkor belőlem diszlájkolhatjátok, de remélem, hogy a többség azért like-olni fogja. Mindjárt megmutatom, hogy a chestet hogyan kell. Az is könnyű. Így kell a chat először. Az ágyat azt úgy kell, hogy így. 3 lépcső és elrendeztek. És jobbklikkel lerakjátok, de úgy kell, hogy mindig 2 blokk. Hogy itt vagytok mondjuk, ide nem tudjuk. De, ne tudjuk. Mondjuk itt vagytok és ide nem tudjátok lerakni. Várjatok, nem mutatok, ide nem tudjátok lerakni. Csak hogyha ide egyel előrébb, ide már le tudjátok. Chestet is megmutatom. Azt meg így kell. Megfogjátok. És itt van. És akkor készen is van. És hát. Most meg is mutatom. Jaj, tényleg még a csákányt is megmutatom. De ezt nem kellett volna. Mutatom a csákányt. Ahhoz se kell valami túl sok, csak 2 bot. És ennyi. Ennyi kell hozzá összesen. Ennyi az egész. Így. És sajnos itt van velem a kis tesóm is. Mondom, valamit süt, de nem tudom, hogy mit. Nem is érdekel. Igen. Jó. Azt ajánlom, hogy csak ennyire ne üssétek ki a földet, mert csak így. Ja, és amúgy mindent, amit én most itt bemutatok, ugyanúgy lehet az összes többi anyagban. Értitek, hogy hogy értem. Például szénnel azzal nem lehet. Csak amit tényleg a valóságban is lehet. No, ezekbe mit veszünk benne. Valamit be tudok jönni. Csinálok már egy kőkardot is, aztán még a videónak. Majd egy kőcsákány mivel lesz. Csinálom egy kőcsákányt, aztán végre idén egy kicsinálom azt lehet. Aztán akkor megvan a videó, szóval nem lesz, látjátok, nem lesz nagyon sok idő. És tudom, hogy a grafika az nagyon rossz lesz, de nem tudom, hogy miért ennyire szóval bocsánat előre is a grafikáért. Ja, és amúgy a kő jól jön a felszerelés. Ugye csinálom. Angolul ugye csinálom. Gyerünk! Nem sok sóbeli. Nem.
hogy csináltatjuk meg, és utána lépésre van videó. Nem olyan sok. És a grafikáját újra bocsánat. Ezt azért mondom annyira sokszor, hogy kihangsúlyozom, hogy bocsánat, mivel én nem tudok vele mit kezdeni, sajnos. Sajnos nem tudok vele mit kezdeni. Ja, tényleg, Kemence, azt így kell Kemencét. Kemencében is írt. És itt megcsüt, mondjuk kisütni, hogyha találtok szemteket tud kisütni, de fával is tudtok sütni. Várjuk egy kiégetem a fasat, aztán tényleg levet. Egy vas, 5 vasat. Oké, már nem tudtam is. Nem tudom, hogy nem tudtam vasabba. De azért. Majd nem lesz majd bemutató. Lehet, hogy csak Minecraftot fogok nektek bemutatni. De amúgy küldjetek nekem légy szíves adventure napokat. Aki nem Minecraftot, aki vagy valami tud. Például, mit tudom én most. Hogy hívják ott. Na, mondjad már. Játékokat én be is mutatom, vagy adventure mapeket. Ennyit kiveszek, mondod. És modelleket adni. És tényleg még azt is megmutatom, hogy hogyan kell szenet faszolni. Berakom, bocsánat. Én is mutatom. Egy deszka, hogy mint láthattátok, kell hozzá egy deszka, és még egy fa, ami még nem deszka, és lesz egy szén. És ezzel még úgy tudunk égetni. Sziasztok!